Ez nem volt jó. Ez nem volt jó. A csajt ki kell szabadítani, nem fogom ott hagyni, inkább újra csinálom. Mert ez így nem jó. Akkor nem érzem úgy teljesen késztek az egészet. Csak hát ki gondolta ezt, hogy videóba adja be végig ugye ezeket a történéseket. Royal Edition 10 eurója Steamen? Alapjáratos voltam úgy drága szerintem, vagy nem tudom. És valahogy a körül azt hiszem az Allcase shopon. Good day. I hear you're at odds with a... At odds? What exactly happened? This man came in wanting a bath, and Dasto with it. And suddenly... Szátpörgettem, mert I'm sorry ez már megvolt. What exactly has it got to do with... They shouted at me to... I assume... You know, Phil. And then... Where can I... He works... What did... How... He... Is that... God bless. Hát ő Blacksmithekhez be kéne néznem. Have a look at these cucumbers. They'll stay firm all winter. Ez itt mi van? Páncél? Ó. Oh. I'm at your service, Sir Knight. Sir Knight. Do you make anything out of copper, Master? I do a bit of Damascene decor sometimes. Why do you ask? I'm looking for someone who could do me some copper sheets. Well, that's pretty rough and ready work. I wouldn't waste my time with it. But go and ask Zach.
from the craftsman's yard by the monastery. He's bought up all the copper to be had around here anyway. Oké, Monasterba kell majd mennünk, szuper. Can you tell me about the blacksmiths here in Sasau? Depends which ones you mean. In the town there's Mikesh. He's a decent man and an honest craftsman. And in the yard by the monastery there's Zach. But there's not many good words I can say about him. Tell me something about Mikesh. Like I said, he's an honest craftsman, which isn't something you can say about every blacksmith in town. What about the monastery blacksmith, Zach? Well, him and me don't exactly see eye to eye. He wanted to buy my business, but I turned him down. Ever since then, he hasn't had a good word to say about me. That'll be all. Thank you. Nézzem, milyen cuccai vannak, srácok. Hát van valami jó. Ezek a pajzsok, ezek nagyon jól néznek ki. Az igen, oda nézzetek, fehér futtatásos plét. De szép. Aha, itt van-e? 1800-ért. Vegyünk egy ilyet? Ez egy hiányzik már csak a szettemből. Lehet, hogy kéne venni. Mert egyedül ez nem esett még ki. Mélcs. Ó, vegyünk. Vegyünk egyet. Ezeket meg eladom, az cső. Na kérem. Veszek magamnak ilyen egy ilyet. Meg eladom a felesleges cuccokat, hama. Egy részét fedezte is, hogy látom. Jó lesz. 1200-at fizetek rá. Pontosabban még annyit se. Megpróbálok lealkudni belőle. Jó. Ez így frappáns. Na, vettem magamnak egy ilyet. Ez így néz ki. A védőértékem az egész jó lett. Hát mondhatjuk. Most már teljes értékű lovag vagyok. Azt mondja, ez quest giver, majd ezeket felveszem idővel. Viszont kicsit várnom kell, mert a gyerek az még itt nem nyitotta ki a csipáját. Vagy lehet, hogy ott előtte mentek egyet, mielőtt megint bemegyünk a bányába, mert... Ez nem igaz.
Még elmegyek a másik kovácshoz beszélgetni. A fegyverkovács. God be with you. Good luck to Jó, ő nem. Ő valami különálló kovács. The sun may burn, the sun may shine, but you will not wither, darling mine. Now, Ő lesz Mikes. I'm honored that you A should Mikes come to me. Kelemen. Do you ever work with copper here? No, and even if I wanted to, I couldn't. Zach from the Monastery craftsman's yard has bought out all the copper. Oké, megkeressük akkor ezt a Zaxot. God be with you. Addig, amíg nem ébredt fel az a másik gyerek. Bár nem tudjátok, mint nem fogok annyit oda-vissza menni a hidon. Na most már feleszmélt végre. I hope I Florian. can be of some humble service to you. You look quite sprightly for an invalid. What? Who the hell are you? My name's Henry, and I'm making inquiries for Sir Radzig Kobbler. And what do you want from me? Straight to the point then? All right. I've been investigating counterfeit money, and the trail led me straight to you. Does the name Rapota mean anything to you? I don't... Don't bother. I know you know him. You make the punch dice for the counterfeiters. How do you hand them over? Do you know where their workshop is? I can't say anything. I'll deny everything and you've got nothing on me. No evidence, just accusations. Várjál meg azzal. It's got something to do with that girl, hasn't it? How do you know? That doesn't matter. No, I suppose not. I didn't want to get involved, I swear. Those bastards kidnapped Esther. If I don't cooperate, they'll kill her. I'm sorry. Me too. Listen, I'll tell you. So I'm to... I know where they're Jó, azt meg azt, hogy mentsük meg. Very well. Really? Yes, but then... I will. Where are they keep... In the Skalitz Hills. There are some abandoned cottages around the mines. That's where I... All right. You're my set. Skalici hegyekbe, ugye ezt mondta, ezt meg is találtuk. Elvileg. I'll be right back with that. Ow! Watch where you're going, you lad. You nearly killed me. Powder! Need of bone! Vegetables, fruit, apples, Rapota. Are you Rapota by any chance? Pardon me? Do we know each other? No, but I'm hoping to change that. Well, I don't have much time right now. I'd best be off. It'll only take a moment. All right then. What do you want? I know you buy quicksilver for those counterfeiters. It seems there's no point making excuses. None. Now tell me where their workshop is. Of course, of course. That will be the Of course, best of solution. course. So? Let's leave it for another time. vegetables, vegetables. Look. Eh? Hát haver, hova mész? Ez beteg? A páncélba lefut lett egy nyomoronc. Nem biztos. Hát ez nagyon szalad. Állj már meg! Fogjátok meg, tolvaj! Úgy van.
Azt hogy megfogtam, haver? Beugrottunk a vízbe. So, are you ready to talk? I will. Just don't hurt me. Nem álltam please. neki pluskat, mert ez másik mentés, majd most. Tell me where the workshop is. Szedek össze több pénzt, ezt úgy Don't worry. egyszerre. Your master won't be punishing you for betraying him. You're both gonna have too many other problems. It's in the Skullet's mines. That doesn't narrow it down very much. Újra játszottam az egészet. Aztán most újra rakom fel a YouTube-ra is videókat, hogy meg vannak időbélyegezve a történések, és úgy jobban, akik megnézik ott is, jobban nyomon tudják követni, amit akarnak. Nem kell az egészet végignézniük. Most minden játékot így fogok majd felrakni a jövőbe a YouTube-ra is. Amit itt lejátszok, az egybe felrakom, mondjuk 4 órás stream, egybe 4 óra. Aztán... De most ez megint mi? Ez tök hülyeség. Who is your lord? Sir Jezek of Ronoff. That's what he calls himself, although Ronoff Castle's long gone. What happened to it? Ronoff used to belong to Vincent, Count Lichtenberg. After his death it fell to Margrave Jobst, and he had it pulled down. He knew full well that Vincent's vassals would resist him. Why? Everyone knows that when a lord dies without issue, the king can confer his estate on whoever he pleases. Többféle módon is meg lehet csinálni, hogy látom a küldetéseket, és az egyik üti a másikat, de ezt nem értem, miért van. All because Vincent had refused to fight for him against Sir Prokop. Sir Jezek led a revolt of the vassals, but Jobst rounded them all up. Only Sir Jezek got away. Since then, he's become the scourge of the domain. Who are you, anyway? They call me Rapota. I used to be the executioner's henchman in Brno. And how did you come to be serving Sir Jezek? I helped him escape from prison. If I was going to serve anyone, better Sir Jezek than the executioner. So you saw being a brigand's henchman as a step up in the world? I thought if things changed and he stopped marauding, he might get Ronoff back and take me into his service. Well, after this little escapade, you can forget about that. You'll be lucky if you don't end up swinging on the gallows. It's all the same anyway now. I've betrayed him. Hát ezt tudom egyébként, hogy mindenképpen kiütik azt a questet, azt a csajmegmentőset, akkor lehet, hogy jobban járok, hogyha nem is kezdem ezt, nem is töltöm vissza. So who's Sir Jezek working for? Don't tell me he just took it into his head one day to start forging coins. That's not for me to know. Sir Jezek was on speaking terms with various lordships. Such as? We were often guests at the monastery, but I slept in the hayloft, so I heard nothing. And apart from that? In the camp, you'd occasionally see a Hungarian nobleman, but I don't know what he was doing there, or who he is. Hungarian nobleman, mi? I think I've heard enough. Can I ask you something? Yes? I don't want to hang. It's a horrible death. I prefer you just kill me here and now. As you wish. Our Father, who art in heaven. Oh, Christ. Ők érte. Az a baj, srácok. Az a baj, hogy most ilyenkor nem értem tényleg ezt a quest vezetést. Ide mondjuk nem rakja be azt, hogy elbuktál bármit is elvileg. Szia, Magyarszki! Kösz, mi újság? Ezek szerint mindegy, hogy csinálod meg, mert nem veszik figyelembe. Grievous, te ezt hogy csináltad meg? Most egy csajt nem tudom már megmenteni így, amit nem értek, de mindegy.
I finally found out where the Forger's workshop is. Master Fayfar was right. Nem Forgers mentetted are meg? sticking close to the supply source. Their workshop is somewhere in the mines. Készíted magad holnap reggeli melórát? I've no idea what to expect there. Ez ilyen. I'd rather go there with some backup. De most hétvégén itthon voltál, nem? Lead on. Kimuladtad magad akkor meg. Ó, várjál már. Instant ide raktak át. Nekem így is jó. Szerintem ez olyan, hogy nem muszáj, szóval, hogy nincs külön reward érte, meg semmi nincs. Én azt szerettem, hogyha minden opcionális meg tudok csinálni egybe, de hát ebben a játékban nem lehet, mert vagy így, vagy úgy csinálod meg. Például most jön velem a lovag. Várjál, egyel arrébb. Most hol vagyok? Ez már üti őket. Az egyet kapott, oda néz. Előre, hátulra, na milyen érzés? Ti is ezt szoktátok csinálni. Miért kapott az is? Where could he have vanished? Swarm! Get over here! Buzogány, ez halálos. Gondolom, hogy csajt itt tartották fogva egyébként korábban. Hát ezeket leraktuk rendesen. Nem baj, van egy csomó kenyér náluk. Ó, szárított kaja, az is. Én meg fosztogatok egy picit. Nem sietjük át, hova siessek. Szóval szerint törtem az összesnek a páncélját, amúgy azt nézzétek, nagyon durva. 1K. Nem hiszem el, gyerekek, ilyen nincs a földön, a világon nincs ez. Most vettem ilyet. Most vettem ilyet. De jó, hogy elköltöttem 1000-et, nem baj, van még ott, ahonnan ez jött. Hát ilyen azért szerencsém. Eddig nem esett, most azonnal megvettem, kiesett az első emberből a chain. Nem baj, játék ez, jó az így. A játék az nem játék. Én lootolni jöttem ide, az öreget meg szerintem lehet már megerőszakították a barlangba. Már ennél még mi van? Hát ezt hagyjuk. Ugye visszajön a pénz így is úgy, hogy igazából teljesen mindegy. Tetszik, hogy állnak a dolgok, megmondom őszintén. Soul Slicer, Stormart. Na itt még kinyitom ezt a... Ó, ide nézd meg, itt is van egy Piercer. Ó, az igen. Ó, az igen. Ezt nem hiszem el. Nem baj, pénz, csomó pénz. Jó egyébként ez a ceremonial mész, egyébként nem is bánom, hogy kiváltottad ezt a challenge-et.
Kövess, megmondom őszintén, mert kell a változatosság, meg így legalább fel lesz ez is húzva. És még világítanak is nekem, nagyszerű. Így jártam a legjobban, hogy újra töltöttem a... Na várjátok, ez itt így már nem buli. Látok. Pajzs helyett fákja kell. Ó, ha tudnám, hogy hol vagyok. Most az öreg lovag az hova ment? Ja, itt van, oké. És most a videóban is ketten... És a videóban is ketten vagyunk, hagyjad már, ez tök jó meg van csinálva. Jesus Christ. Who are you and what are you doing here? I'm here at the command of the royal hetman, Sir Radzig Kabila. And who's he? That's no concern of yours. Szegény öreg. We could come to some sort of agreement. I have plenty of coin. We can come to an agreement that you'll keep your mouth shut. Please, don't take this personally. Wait! Hát csukjuk már le. Do you want to do it? Be my guest. It gives me no pleasure. You can't kill him. I have orders to take him to Ratai. That is unfortunate. I have orders to kill everyone. Ó, össze fogunk csapni mi. You can't do that. I have no choice, as you are aware. Ó, nem I már. want to kill him. He may have valuable information. For that exact reason, my master does not wish this man to fall into the wrong hands, especially those of Radzig Kabila. Várjál már. Akkor az ellenségünk lesz, mert az ő mestere, úgymond, az... Én szerintem az a magyar. You're a traitor. The world is not so black and white, boy. We were on the same side for a while, but no longer. That is how it goes. You don't have to go back to the Rosenbergs. How do you know about the Rosenbergs? Master Fayfire recognized the writing on your letter of passage. Just as I said, there is nothing safe from prying eyes in this land. And where would you suggest I go? Into Sir Radzig's service. He needs people like you. I serve Kabila. Out of the question. If he learned of all that I did for the Rosenbergs, he would hang me from the nearest tree. But I was wrong about you. You are not so clever as I thought. Really? If you were, you would not have told me how you came to know I served the Rosenbergs. You have signed not only your own death warrant, but also Pfeiffer's. We'll see about that. Vegyed már előbb, normális vagy? Csalás. De buzagányán jobb leszek, mint ő karda. Monastery, az köszi. Belököm a tárnák közé. Monastery? Ki vagy te?
Szia Judit! Minden rendben, erre köszönöm szépen. Nálad? Hát haver, bocsánat, de hát... Na, hogy telt a kirándulás? Vége is lett? Dorké. Hát figyelj. Ületetek az erdőt, hát az a lényeg, jó volt? Ilyen nem van nekem is. Ebből meg... Millennium plate, ez meg Lord Slipe a plate. Lord Slipe-ás az jobb. Hm? A gyerekek, itt valami nem stimmel. Itt van ez, és itt van rá ez. Ja, de értem. Jó, mert ez ilyen. Aha. Mi elcseszett ez? Milyen elcseszett egy hely ez? Jó, mindegy, srácok, befejezzük a questet, menjünk tovább, mert... Láttunk kétfajta megoldást. Ugye, a lovag az ellenségünk volt így mindenképpen, szóval én így most nem... Mit mondjak, meghalt. Master Fayfar is very keen to meet you. Good work, Henry. Thank you, Master Fayfar. It wasn't easy, I can tell you. I'll take some men and have a good look around there. And what should I do? You should get some rest and go to Rate. In the meantime, Sir Radzig will have this wretch questioned. Maybe he'll get something useful out of him. Nem, bajom srácok, hogy ez a, ami rajtam van, amit a tornán nyertem, lábvédő, ez olyan furán néz ki, kicsit olyan parádés. Nézzétek! Mert ugye ilyen bőrcipőbe végződik, meg van rajta ilyen rojtos valami, meg ott ruha. És ugyanolyan páncélértékkel most lootoltam egy cipőt. Azt hiszem, ez a Millennium plate talán az? Ja, ez az-e. Így van, ez az. Ezt figyeljétek. Emléletileg ez jobban néz ki. Látjátok? Lehet, hogy átveszem. Mert páncélértéke ugyanaz. Annyi, hogy ez 10-es karizmával van, ez meg 16-tal. De hát valami, nem tudom, nagyon csúnya. Ez ilyen, nem is értem, nem mint hogy valami rövid nadrágban lennék. Ez a rendes páncél szerintem. Ura ez.
Ezt meg kiküszörülöm a bónusz miatt. Oké, amúgy jók vagyunk. Divat stat. Hát kinek mi? Nekem nem. Jó, visszamegyünk srácok, a várjuk, folytatom tovább a questet, nem cseszkelődök. Azt mondja, hogy elvileg útközben lehet, hogy beugrunk Merojetbe, mert ott nem tudom miért nem megy tovább a küldetés, de kéne neki. Na ugye, akkor tudod, miről beszélek. I'm interested. Yep. Fine. I'm God be with Eljövsz, Kelic. Oda néz, csillagok ám, mint állat. Mehetünk. Azt sem, hogy a lóra nem lehet teljes testpáncélt szerezni, az még nagyon szép lenne, hogy meccsel. Remélem, hogy a második részben egyébként már alaposabban megoldják ezeket, hogy mindent is lehessen. Remélem, hogy megmarad ez az aprólékosság, hogy ezeket a ruharészleteket így külön-külön. Meg hát azért remélem, hogy nagyon szép páncélok lesznek a második részben, de hát gyanítom, hogy igen. Melyik a birtok, az ott oldalt, azt hiszem az, ugye? Ez a birtokja. Itt mindjárt beszélek a emberrel, ha tudok. Pont ő kell nekem. Remélem, hogy tudok vele beszélni. Ez az! Good health to you, sir. I came to ask how things are looking with that pestilence, but I can see something's not right. Pestilence. Pestilence. Seems like long ago. Melikar, what exactly happened? It all happened so quick, Henry. First they got better after taking that potion you gave them for a few days, and then one evening they got the fever again. By morning I was nearly the last one left. Jesus Christ. Me? I'm sorry. Aye. What can you do? Ezt nem értem. What will you do now? I don't know. Maybe I'll try to drink away the pain, or go on a pilgrimage. I'm damned if I know what folk do at times like this. I'll be on my way Rossz then. porsont kevertem volna ki. Go, Henry. You don't want to linger too long in this accursed place. De várjál, most nem sikerült őket megmenteni? Hát én már nem értem ezt.
Mindegy. The remedy failed. Oda infected. Nem értem ezt, gyerekek, most nem már. Ez most miért félelt le? Néha nagyon fura a quest vezetése a játéknak egyébként, mert ezért nem szeretem. Lehet, hogy direkt ilyen akkor. Ennek majd utána nézek, mert nekem ez a bajom egyébként pont ezzel, hogy állandóan napokat várat, meg heteket játékon belül, hogy nem tudod az eredményt, és addig elmész ugye más csinálni, nem várod ki, nem pörgeted le az időt, és most nem fogom visszatölteni azért, hogy hát ha jó lesz, aztán újra kell csinálnom mondjuk 4 óra gameplayt, ez nem jó az. Ja, hát igen, én is így vagyok most már, hogy nyilván a főküldi, ezek meg ilyen, nem tudom, szóval, hogy az is lehet, hogy ez direkt ilyen. Nem tudom. Úgyhogy ezt akkor így most hagyjuk. Mert hogy megyek tovább, az kész. Nincs itt gond. Ez van. Kicsit azért a másodikban abban reménykedek, hogy olyan lesz, elkezdesz egy questet, és ezt meg tudod csinálni, nem az lesz, hogy a játékon belül váratnak egy hetet. Mert ez így tök hasbaakasztás. De majd utána nézek, hogy ezt meg lehetett volna csinálni, mert én szerintem lehet, hogy ez direkt fél, mert lényegében nézd meg, azt ott befélelte, de látod a Dán, ide berakta, hogy ki van pipálva, hogy kész van. És annyi, hogy ez egy történetet ír le. Remedy failed, ennyi. Igazából ez lehet, hogy nem miattunk van, hanem ez alapjáraton ilyen, nem tudom. Ezekben nem vagyok teljesen biztos, hogy működnek. Oké. Majd nézem a neten, hogy ez a Pestilence-es questnek ennek milyen kimenetelei vannak, mert most ez kíváncsit váltett. De hát látod, a izének is több kimenetele volt, ez az előző bányászós quest, hogy elmegyek egyedül, megtalálom őket így random, ugye? Mint ahogy csináltam. És akkor nem mented meg a lányt. Elmész egyedül, megmented a lányt, vagy elmész a lovaggal és megölöd a lovagot. Szóval tök érdekes. A mocskos gazember, üdvözöllek a csatornán, köszi a követést. Mocskos gazember, de jó neved van. Could do with a bite to eat. Ez mit keres itt? Ezt tudjátok, kinek a lova, nem? Hol van a Radzig?
Elvileg ez a Radzignek a lova. Ledecskóba, mit keres ez itt? De érdekes. Na, elvileg ide erre kell jönnöm. Itt a kastély. Szia! Azt a részt csináltam meg, amikor a hamis pénzt verik. Ugye részből csinálják a pénzt és bevonják ezüsttel. Aztán ezt számoltam fel. Szia, Kecsú! A fősztorinak azt a részét csináltam meg. Csak közben csinálgatok ilyen mellékküldetéseket is, meg mindent, aztán most pont egy olyan volt ez a pestises, hogy itt nem tudom, hogy most több megoldás van-e, vagy fixen fél el. Lassan kellene mentős potikat főzni megint, mert fogytán van a cucc. Hol kell beszélni velük? Lent vagy fent? Lent. Várjál már, hogyha itt a Radzig, akkor a lovad elment, haver. Csak szólok. Ott van izébe, ledecskóba. There's the man. Good work, Henry. Thank you, sir. I tell you to take a well-earned rest, but unfortunately I need one more thing from you. Na, mit akarsz? Mit akarsz még tőlem? Jezek refuses to talk to us. The stubborn bastard's asking to see you. Nem beszél a Jezek, visszautasította. Indeed. Normally I'd send for Captain Burner to beat it out of him, but then I told myself that if he's so keen to speak. Nekünk kell kivallatni az I'll try to embert. get something out of him. Where is he? He's locked up in the tower. Tudom, be van zárva. Very well, sir. Oké, hát akkor vallassuk ki. There's something else I can hagen soul. May I be of service, my lord? Yes, Henry. Na. Chief Engineer Fafar has been asking for someone reliable to assist him. The chief engineer? Is it about Scallops? In a manner of speaking. Master Fafar has, well, evil forebodings. Adott meg küldetést. The Scallops mines. Can they really be restored? Everything can be rebuilt with enough will and resources. Well, everything except a man. You'll get the details from Chief Engineer Fafar. For the time being, én megcsináltam, csak befélelt a végén, de nem értettem most azt a részt, hogy miért. Lefőztem a Remedy Potion-t, várni kellett, visszamentem most, és azt mondta, hogy mindenki meghalt a faluba, csak ő maradt életbe. Ja, hogy az direkt ilyen, vagy nem, azt nem tudom. Good luck, Hal. Várjátok, most adott még egy küldetést. Most ezek, és akkor mit adott ez? Find the place where Esther is be. Ez most komoly.
Sidequest, várjál, mert itt az eszteres küldetés, ez most hogy? Gyerekek, nem már. Find the place where Esther is being held. Különvette a questből ezt a questet, csak igen, ezt jelezhette volna, mert most ezt hogy találjam meg? Szia Tibi! Kellemes vasárnapot neked is, és köszi. Nem baj, majd valamikor visszamegyünk az Eszterért, talán még nem lesz csontváz, mire odaérek. Engedjél már ki. És már nem megyek oda-vissza. Majd később. Ráér. Nem felejtjük. Ruin. Lehet, srácok, elmegyek izét ölni. Bandita táborokat felszámolni. Most kell egy kicsi chill. Számoljunk fel bandita táborokat. Did I tell you about my wife's lace making? Az fájhatott neki. Egyet üvöltött. Számoljunk fel bandita táborokat, mert legalább fejlődik a mész killem. Mivel elég gyengécske. A maintenance-em 20-as lett. De mit rakjunk ki utoljára? Azt mondja, landed clothes you have higher charisma for the day. Every item of clothes you are wearing that you repaired yourself adsz fél karizmát. Van rajtam 1, 2, 3. Megtanulom ezt. Hát úgy látszik, még sincs rajtam annyi. West. Na, bandita táborozunk egy picit most. Jöhetnek rám 10 is egyszerre akár. Elméletileg valahol itt lesz lent a bandita tábor. Na de hol? Csak van egy út lefele. Kijöttem itt jövök az alsó úton. Ja, a kereszteződésnél vissza kell fordulni, és ott lesz. Nagyon jó. Mi azt jelenti, hogy itt van lent valahol-e. Itt. Ez lesz az. Gyertek, huligánok, megmutatom én nektek, hogy mi itt a helyzet. Jó napot! Well now, look what's come crawling out from under some rock. Hey, all of you, gather here! Wait till long! Over here! Where is everyone? Quick! Who's there? What's the matter? Raise the alarm! Watch out! Hol a főnökötök? Nem látom a főnököt, melyik az? Na, melyik a főnök? Ez volt az? Halloweenbe? Aha, ez az. Hardcore-on van, hova tegyem? Nincs följebb már.
Hát te kérted, hogy menjek buzogánnyal. Visszaváltsam hosszú kardra? Visszaváltatok. Szerintem a többi az meg elszaladt. Jó van. Pedig nincsen rajta skillem se, mert kombóz nem is tudok vele, mert hosszú kardra van minden fejlesztve. Mondjuk azt nem tudom, hogy miért a bandita vezér miért izébe jött ilyen pizsamába. Tehát mindegy, ő tudja. Jó, mondjuk lesz itt még olyan, hogy elvernek amúgy, mert volt már rá példa. Véletlen úgy jön ki, hogy mit tudom én, be tud úgy menni a hátam mögé egy ilyen, pontosan ilyen izés, ilyen kalapácsos vagy buzogányos, aztán szétvernek hátulról. Nem, a buzogány az mondjuk tényleg nagyon erős, mert blunt weapon nyilván, de inkább majd a páncélos lovók ellen lesz, ez nagyon jó. Hát valahogy fel kéne. Ilyet. Engedjetek már fel. Ezt nem hiszem, hogy nem lehet felmenni, hallod? De most miért nem lehet itt felugrani? Ne viccelj már. Jó, akkor körbe megyek. Na, hát most... Nehéz a pánc. A pánc nem nehéz, mert felugrok benne, csak valamiért olyan, mint egy üvegfal lenne azon a szakaszon. Én inkább arra tippelek, hogy üvegfal van. Gyerekek, na most benn vagyok a gazba rendesen. Azt sem tudom, hol vagyok, várjál. Elakadok mindenbe. Oké. Úgyis jön az este, át kell aludjam, mert úgyse tudok mit kezdeni. Egy páncélostól alszunk, milyen jó, milyen kényelmes lehet így aludni, nem? De beraknának a betonkeverőbe. Nem kell attól félni egyébként, hogy leesel az ágyról éjszaka, meg hogy forgolódni kelljen. Egy oldalra lefekszel, aztán egész végig úgy maradsz.
megnézném azt a forgolódást. Na nézzük. Megettem gyors 2 kiló kenyeret. Mehetünk is. Versenylovas, jó reggelt mindenkinek! Oké, most már csak meg kell várnom az embert, mert ez még nem nagyon érkezett meg. Akinek leadom a questet. Elvileg most már meg kellett neki jönnie. 8 óra múlt. Most jön. Jó, hogy ideértél, haver. Na kérem, azt mondja, hogy... I need the key to Jezek's cell. So Radzig let him have his way in the end. He should have let me beat some answers out of him. No wonder he doesn't want to talk to you. Azt mondja... Cast judgment, the Radzig. Don't take it like that. If I were you, I wouldn't question Sir Radzig's orders. Give me the key. Just try not to mess it up. Here's that key. Ja, az nem sikerült ez a párbeszéd annyira. Veszítettem, mondjuk az alapjáratot utált ez a fickó. I've taken care of the camp. Where's the proof? Here it is. Good work. Na, így most már visszahoztuk nullába. I had another report. Some folk were ambushed to the west of Rtide, on the hill across the river from the gallows. It would be worthwhile to check it out. All right, I'll take a look around. Jó, megkaptuk a következő ilyen benszülött tábort, ez meg itt van valahol hátul. Azt mondja, hogy itt van átkelő, vagy nincs. Nem is kell, átmegyünk itt, jó, megvan. Ez gyorsan lezongorázom ezeket a bandita táborokat. Buzogálja végigverem az egész bandát. Az lassan jön az 5. vagy 3. torna, azon részt veszünk megint. Azt ismét megnyerem. Egy dolog van, amit elrontottam, véletlenül eladtam az egyik ilyen tornán járt páncéldarabot, bár nem hiszem, hogy egyébként számít bármit is. Mondjuk, hogyha adna egy olstatot, akkor azt mondom, hogy úgy foglalkoztatna, de igazából mivel nem ad különösebb bónuszt, így végül is talán mindegy. Bár lehet, hogy később megtartom, hogy legyen egybe a set, de mondjuk. Na, a horsemanship felfejlődött, szuper. Mondjuk nem is csodálom, hogy a horsemanship fejlődik ennyi lovaglástól. Na, valahol itt lesznek ezek a bugrisok bent elvileg. Hadd nézzem, itt vagyunk, kicsit még előrébb, aztán ott lesznek.
vadászhely, na itt. Na, készüljünk a harcra. Gyertek. What was that noise? Itt a noise, itt vagyok, haló. What? Őt akartam felverni, ezt mellette lévőt csaptam agyon. You'll get whooped. Get over here. Raise the alarm. Ale do prdele. Milyen nyelvem? Ja, ez cseh. Na, ez jobban bír. Milyen páncél van? Ja, ez volt a... Hogy kikerültem a nyilvesszőt? Tiszta Matrix. Mi bajod? Várj, ezt nem akartam sehol se vinni. Hát ez a buzogány, ez tényleg kicsit OP amúgy, szerintem. Nem tudom mi a vélemény, de túl erősnek. Túl erősnek érzem ezt a buzogányt. Most, hogy vettem ilyen chain nadrágot, az összes katonámon, érted? Még a legutolsó mezőt kapáló paraszton is az van. Na nem baj. Megnyúztam jól. Oké, mehetünk is tovább. Így gyorsan meg volt. Pakoljuk át a szajrét. Jöhet a következő tábor. Jó, ezek jók. Oké, mehetünk. Jó, ezt gyorsan megoldottuk amúgy. Interesting site. Kombókat be kéne húzni a mészről, azt utána visszaváltani egy kardra. Ja, erre számítottam, mert akkor szoktak ilyeneket rakni, amikor... Ez komoly? You call that combat? Now. Oha, ki vagy te, haver? Christ. Pofátlan meg én vagyok. Hihetetlen, hihetetlen. Oké, mehetünk. Ja, a lánycsákat meg az alabárdokat azt nem lehet, igen. Mondjuk az inkább olyan alabárdos volt szerintem, nem lándzsás.
Mert azt hiszem úgy működik a játék, hogy akkor kezd el sebződni, hogyha elfogy a staminád, mert addig viszont a staminából, ha van staminád, akkor a páncél fog fel minden támadás, vagy valami ilyesmi, azt hiszem. Nem vagyok benne biztos, csak észrevettem, hogy akkor szoktam elkezdeni megsérülni, hogyha elfogy a stamina. I've taken care of the cat. Where's the proof? Here it is. I've heard about another. Understood. Hol a másik, hol a következő? Itt van, kint. Ez tökéletes, mert... Take care of it. Yeah. Itt van valahol, nem? Várjál, követni kell az utat végig, azt mondja a játék. Még hozzá majdnem egy folyamig. Interesting site. Félúton vagyunk, oké. Okay. És itt lesz a folyam akkor valahol lent. Várjál, mert itt már falu van. Ez pont le is visz ide a partra, ha minden igaz. Itt lesz valahol ez a tábor. Valamelyik magyaráz. Vagyok. Who's there? Ja, ezek azok. The answer to my prayers. Just when I wanted to vent my rage. Hey! What's going on? Gather here! Raise the alarm! Rotty. Masteryből. Over here! Where is everyone? Na, valami legyen már, mert... Alex! Hát ez a buzogány, ez fejlesztetlenül is nagyon OP. Tired of life, are you? Nekem jön ez is bőrnadrágba. Stop, please! Spare me! I yield! Ó, várjál, csak volt nála ilyen. Ilyen, az kell. Buzogányt! Hát igen, eléggé olyan, hogy
olyan, amilyen. Hogy áll a skillje? Horsemanship az 14-es. Ó, mi az a Knight? 15% damage bonus, jelz, hogyha Mountól vagyok. Azt will never throw you outside of combat. Azt mondja, esős időben gyorsabban fut. Extremely skittish in storm, but will shy less in any other weather. Ez nem jó. Legyen ez. Ez a baj, 7-esen kap csak skill pontot. Milyen skillek vannak rá amúgy? Szúrás, bal felüt, jobb leüt. Fent, bal, lent, jobb lent, bal. Ez micsoda? Trivounder. Érdekes lehet. Ennek ennyi 4-es kombója van? Kicsit én most visszaállok a kardra, mert ne legyen unalmas a történés. Várjatok, most itt megöltük őket. Hol megyek innen ki? Remélem, hogy erre. Elvileg erre. Itt fel és akkor jobbra. Mondom, én abban bízok, a második részben lesz láncos buszogány, az milyen jó lehet. Taken care of the camp. Where's the... Here it is. Good work. And that's not all. There's some trouble on the road to Sasau. There's most likely another camp thereabouts. Micsoda? Ja, azt hittem, hogy itt már végeztünk teljesen. Look what you'll... Lassan kéne menteni egyet, mert nem mentettem azóta, hogy bejöttem. Kifogy a játék, azt akkor cseszhetem.
A szerencsé egyébként, hogy a patkó az nem tud kopni. Ha a patkó kopna, az nem lenne túl szerencsés. Na, valahol itt lesz a bandit tábor, elvileg. Várjatok, már túljöttem. Valahol itt kéne lennie. Találom őket, hol vannak. Emeletileg ugye úgy van, hogy a két út között valahol ez félúton. Ja, lehet, hogy túl sokat jöttem el. De ezt valahol. Megvan. Fölküldni, most ki kell hallgatni a foglyot. Gyere csak. Rákomboztam, de ki is feküdt. To arms! Get over here! Shit! Leave me be! Oh. Hey, all of you! Gather here! Raise the alarm! Nézd már. Get over! Látok. Pont visszalassított, nem el? Kombó. Kihajolt, a rohadék. Én is. Fucking hell! Not a good move! Who's there? What's that? Merciful kill volt. Ja, ebből látszik egyébként, hogy a buzogány az túl OP a karthoz képest, ez nem is értem ezt. Mindegy. Ó, adjatok kaját. Hát elviszem, ami 200 körüli. Ezt elvisszük, mert úgyis kell majd a táboromba pénz. Mehetünk is. Itt most végzünk a Bernardnak a táboraival, aztán a főküldét folytatom tovább, azt tuti.
Majd tudjátok, mit csinálok? Bemegyek a normál kereskedőhöz, azt oda meg az ilyen cseliszeket eladom, mert van egy csomó. Mindenféle serleg, kupa, aranyból, ezüstből. De szerintem ez volt az utolsó bandit, a küldi ide, úgyhogy be is megyünk, azt beszélünk a fogolyal, viszem tovább a fő küldit. Jó lesz az. Állj meg! Ja, várj, ez nem is az. Azt hittem, hogy jöjjön erre. God save you. I've taken... Where's the... Here it is. Good work. It looks like your work is done here at Ratai. Ez volt az utolsó. Very well, Captain. Glad to hear. Take care. Jó, oké. Ez volt az utolsó. És akkor itt megcsináljuk tovább a főküldetést. Azt mondja, megyünk ide, elvileg itt a tömlöc. Mennyi pénzed van, Öcsi? 10. Nincs nála pénz. Ilyet? Ez lesz az. Nem mindegyik, tök váltató egyébként, hogy kinél mennyi pénz van. Good day to you. Farewell. Na nézzük, hogy mi a kínálat. Hát ennek sincsen túl sok pénze, az tény, ezt aláírom. $248. Fú, gyerekek. Egy elég lesz neki, mert úgyse tudja kifizetni. Megnézem, hogy a többi az mit tud kezdeni ezzel. Abban is szerintem a páncélkovács ez nem nagyon fogja ezeket megvenni. Viszont minden mást megvesz, úgyhogy felszabadítom a helyet, mert kell. Jó, de nem adtam el, azt tele vagyok mindennel is. My humble greetings. How may I serve you? Karddal nem lehetne sokat tenni.
ellene max nagy szerencsével a kis rések közbe bevágni. Ja, vág ez. Hát azért gondolom buzogány volt a hatékony. Gondolom. Na, ennek van 2800-a, de az se lesz elég szerintem. Jaj, mit csinálok? Chainmail. Composite Gauntlet. Milyen kompozit? Miről beszélnek? Ezt nem adom el. Ezt nem. Ennyi különbség, hogy ez tiszta, de ugyanaz. Oké. Nem lesz neki elég pénze szerintem, hogy mindent megvegyen. Nem baj. Milenézás, kesztyű. Nomberg. Oda ne, hát ez ennyi volt. Nincs pénz. Most mit csináljak? Nem. Check. Ezt visszavesszük, mert nem kell neki. 2600, ez így ennyi. I'd like to Well. Aye, for that amount I can be persuaded. Mert még ráalkuttam 200-at, az szép. Várjál, ő nála nem lehet esetleg... Ugyanaz a árukészlete a segédnek is, az fasza. No problemo. Bemegyek még a varrodába. I'm on. God be with you. Mennyi pénzem van? Na, ennek van pénze, szarásig, oda néz. Na, ez megveszi, helyes. I'd like to discuss... Well... Mennyi pénzem van? 30k majdnem. Jó, és akkor még bemegyünk a fegyverboltba. Persze, üvöltsé a fülembe bele. Hihetetlen milyen emberek vannak. I'm honored. Honored, majd mindjárt nem lesz honored, amint eladtam a cuccaimat. 5,1k. Persze, mert fegyverből nincs sok. Szakadjon meg az ilyen. Ceremonial knife az az enyém, azt nem adjuk el, ezt eladom. Shieldből eladjuk ezt a 3-at. Master Huntsman Sword, Piercer. Oké. Ez is 1k. Jók vagyunk. Na, mehetünk tovább. Bread, rolls and pretzels. Na várjátok, hol a tömlöc a izébe? Hol a tömlöc? Elvileg itt hátul? Aha. Itt van valahol. Bent lenne. Általában azt mindig a pincébe rakják, nem?
Nem, ezt tudja, hogy valahol itt lesz. Nem jó helyen járok, várjatok. Azért mondom. Henry, I'm glad you came. Mintha országos cimborák lennénk. Well, finally, I've had quite a wait. Why do you want to talk to me, of all people? You brought me here. You should consider it an honor. If hanging around in a damp dungeon with a condemned man is your idea of honor... You're not seeing the bright side. You can be the one who uncovers a conspiracy against the king for your master. You don't get an opportunity like that every day. It did cross my mind, though, that it might be nice to get some assurances for my cooperation. After all, I'm the one the Margrave unjustly declared the scourge of the land and expelled from Moravia. They even pulled my beautiful castle down. It was the necessity of making a living that forced me to take some liberties. Azt mondja... I suppose there's some truth in that. I may speak with Sir Radzig and he might pardon you, but not unless you start talking. Very well, ask me anything you want. I won't be obstructive. What I want to know most of all is who's behind it. Who are you making those forgeries for? Do you think I couldn't have handled it all myself? I'm not trying to insult you. It's just not a job one man could do alone. All right, the way it began was I was short of coin, as usual. So I let those crimps in Sasau recruit me. Recruit you into what? I didn't inquire too much. In this business, you don't ask too many questions. But when they found out I wasn't just anybody, they put me in charge of the counterfeiting. A foreigner by the name of Eric gave me instructions. But for sure, he isn't the chief. And there's someone highly placed at the Monastery who's mixed up in it too. But I don't know who. How did you come to hear of all this business? I met some old friends in Colleen a few months ago, and they said they were heading for Sasau, that armed men were being recruited, and they'll hire anyone. Old friend? Who were they? Just a couple of brigands. We used to ambush the Margrave's messengers in Moravia together. Nice friends you keep. I was in dispute with the Margrave. A man in my position finds himself mixed up with all sorts. And then what? Rapota and I had been living off stale crusts for a month, so I wasn't going to turn down the chance of work, honest or otherwise. We rode to Sasau and met with the recruiters. It didn't take long to realize I was a nobleman fallen on hard times, not some common peasant. Can you get to the point? Well, they introduced me to this Eric, and he told me what was needed. They set up the workshop, got the men, the supplies, everything. Crimps? You're telling me this Eric is recruiting armed men in Sasau? Well, it seems so. I was giving the recruiters some of the coins to do it. The fake ones, of course. Where can I find the recruiting gang? That's tricky. It was my friends who led me to them. We met with them in the woods next to Sasau. It's about who you know. Oké, a toborzókkal Sasau melletti erdőbe találkoztak. They'd ride to the mine gallery to see me. I don't suppose you'd find them there now. Hogy ennek is volt egy főnöke. Nem ő irányított egyedül ezt a bizniszt. This Eric, you reckon he's not the one in charge? He puts on airs, but he's just a naive young pup. And he's always going on about his lord, though he never mentioned him by name. Where can I find this Eric? You must have had some meeting place. He used to come to the workshop unannounced. And after what's happened, I doubt he'll be showing his face there again. This highly placed person at the monastery, what can you tell me about him? I've no idea who he is, only that he's no small fry. After all, he handles the exchange of the forgeries in Passau. I see. Is there anything else at all you can tell me about him? No, he was supposed to supply me with materials too, but he backed out. Eric said he probably got cold feet.
That'll do me for the moment. Will you put in a word for me with Sir Radzig? I'll swear allegiance to him if he'll have me. I'm sick of being a renegade. I can try, but I can't promise you anything. Oké. Na nézzük. Vissza kell mennünk a Radzighoz, beszélünk vele. Hát persze, fél, mert felakasztják, vagy levágják az arcát, szóval érthető. Futok egy picit, mert kell a karakternek meg több vitality, mondjuk most pont fejlődtem, ha jól láttam. A kard az biztos fejlődött. Kirakok egy ilyen egyszerűbb kombót. Mert a lovagi tornán ugye használunk egy sima egy kis kardot is. Várjatok. When you sleep, your health regenerates faster. Nagyon jó. You survive an otherwise fatal blow and your health, ez nagyon jó. Minden egyes kombatban van egy túlélő skillem most már, az király. 20% HP-val elvileg megmenekülök a halálos kiütés elől. Hát innentől kezdve most nem nagyon fogok meghalni. G'day, Henry. Hello. So what have you learned? All sorts of things. There's some foreigner called Eric behind the counterfeiting ring, and someone highly placed at the monastery. The monastery? Really? That's what Jezek claimed. So it's worse than I thought. If this is true, we'll have to proceed with the utmost caution. Why? Can't we just go to the monastery to investigate? No. If the church is truly involved, I have no authority. So what will you do? I'll have to think about it. It won't be an easy nut to crack. I'll have to consult with Hanush. And what of this Eric? Who is he? I don't know, but he's recruiting armed men in Sasau and forming an army. Damn. So it looks like Pribyslavitz wasn't the end of it. It most certainly wasn't, sir. And what's more, Sir Oh, it's Jezek again. is convinced this Eric is only a go-between, and there's someone bigger behind him. You should return to Sasau and take a closer look at those recruiters. If they're going to attack, we must find out sooner than last time. It might not be as straightforward as that. So Jezek didn't know them and has no idea how to find them. You'll have to manage somehow, my lad. Don't tell me there's an armed force amassing here and nobody knows anything. Go to Sasau and try to find them. I'm not sure where to start, sir. Then ask around the alehouses and inns, or at the Rathaus. Someone must have heard something. These things can't be entirely kept in the dark. Whatever you do, be careful, Henry. And best not mention my Most nem name. tudom, miért veszítettem a reputation-t, azt nem értem. What we want is for the crimps to take you for just another village lad they can Autentikus beszélgetés van, nem is volt választási I'll lehetőségem. try to blend in as best I can. Érdekes. I know I'm asking a lot of you, but I know of no one else who could help as much as you can now. As you command, sir. Na, nézzük csak. De majd vissza kell térnünk egyszer, később. A király aranya, vagy a ezüstje, the King's Silver. Ezt is meg kell majd csinálni. Find out 5 hits, igen, az semmi, jó, igazából ezt tudjuk folytatni, itt most van bőven cucc. Ez a Sasau Bailiff. Sasauba kell visszamenjek, akkor igazából ezt a King Silvert, ezt menet közben meg is lehetne csinálni akár, mert várjatok, nem, hol van az? De a King Silvert ezt meg is lehetne csinálni akár.
Mivel az itt van. Csak egy emelettel lejjebb. De jó, nem érek erre rá. God bless you. What troubles you? Master Fayfar, Sir Radzig sent me to you. Did he? He must think highly of you. I do the best I can. That's good, because this is damned important. Silver's our most valuable asset. How can I help with these, evil forebodings of yours? Sir Radzig may make light of it, but a large quantity of silver has been discovered hereabouts, and no one is guarding the Skullets mines, the most likely source. You really think someone could be stealing the silver from the mines? I would have thought that would be quite a job, wouldn't it? It certainly would. Which is why I'd like you to go and check out not only the mine gallery, but also the yard with the smelter and the waterworks. See what kind of state it's all in, and if anything looks suspicious. Ez lehet, hogy pont vissza is küldsz Kellicbe. Is that the yard next to the Skalitz mill? That's the one. I don't know what state it's in now. There used to be a stock of charcoal and smelted silver there. A silver store? Could there really be any left? I doubt it. I'd be surprised if it was still standing at all. What about these waterworks? What's there? A stamping mill and washing troughs. They're on the bend in the river below the castle. You can't miss them. There are big tanks and equipment all around. Mm-hmm. You said mine gallery. Just one? Boy, there's such a maze there that it would take a week to crawl through the place. There's only one gallery I'm interested in, at the foot of the hill by a small fish pond. Why just that one? Because I was expecting to find a scene there. All the indications pointed to it. So if anyone is stealing silver, it'll be right there. Mm-hmm. Should I be expecting trouble then? Well, I definitely wouldn't treat the job like a visit to church on Sunday. You could find yourself facing that pack of hungry dogs trailing the army, or a band of brigands. I see. Well, you and Sir Radzig can rely on me. That's all clear. I'll get going. Oké, szerintem ez meg az lesz. Oh. Az bizony. Na, hát lehet menni dolgozni. Hol menjünk elsőnek? Ezért közelebb van talán, nem? Ja. Átmegyünk Szeszauba. De szerencsé egyébként elég gyorsan odaérek. Ezzel a lóval a pillanatok alatt ott vagyunk. Yeah. Fucking come on then. Jó, hát hálóingesekért nem állok, meg úgyse adnak lootot.
Azt mondja, hogy erre megyünk. Lehet, hogy elrontottam. Oké, itt most ez jó is lesz nekem támpontnak. Na, itt vagyok. Akkor erre fel. Discover all location on the map. Oda nézzetek, ez jó. Lehet, igen, lesz majd. Nem sokára majd. Még szedek össze pénzt, hogy egyszer meg tudjak építeni majdnem mindent. Lehet, hogy nem itt kéne leszambázni, mert az fájni fog. Mindent felfedeztünk, azt mondja a játék. Oké, ez meredek. Nem. Nincs valami út lefele? Termelbevételt elvileg. Csak neked először meg kell építeni mindent, ami nem olcsó igazából. Ugye a főszába, amit leversz ilyen bandit a tábort, annak a helyén, mert az egy romos régi ilyen falu. És azt tudod újjáépíteni. Na, ez, itt le tudunk menni, itt ez nem annyira meredek. Itt is vagyok Szeszauba, igaz, hogy más irányból jöttem, de itt vagyunk. Úgy van, hogy rendes falu, szóval tudsz kereskedőt csinálni, kovácsot, péket, meg kell is. Teljes ilyen ökoszisztémát kell létrehozni. Templom, taverna. Csak minden pénzbe kerül. Nem olcsó. Úgyhogy számolgattam, közel olyan 100 000 kell az egészhez. Ez egy harmada már megvan. Na, megjöttünk. Akkor a templomnál kéne beszélgetni valakivel, az itt van. Na, én itt most mentek már. Nem mentettem már nem tudom mióta. Kifogy a game, aztán elveszik minden. Egyél már benne hegégi. Itt heg nekem. Mit tehetsz értem? Hát ez egy jó kérdés. I've got a few questions for you, Bailiff, if you don't mind. Have you been having some trouble around here? And what business is it of yours? Merci, Did someone complain? Who sent you here? No one complained, though I'd be interested to know why you think they might. It was Lord Radzig who sent me. Meg van sértődve, hogy megmertem kérdezni, hogy van egy pár bandit tábor a környéken. Hát milyen ember ez? Könyörögjé. And I keep hearing the same from Sir Sebastian. And he's got no dog in this fight either. Vitatkozik velem. Mindjárt nyakon vágom, várjatok. There must be quite few strangers here. 11+1-es. Sir Sebastian? Who's that? Sebastian Baron von Berg. Baron von Berg, ez valami német? To protect us against all this unrest in the land. Why should he care about the city? That's not his jurisdiction, is it? Quite true. I'm in charge of this city, but he keeps telling me I've got cutthroats hiding around here, and I should be more vigilant. The goal of the man.
I heard some recruiters are meeting in Sasau. Seemed likely they get up to mischief and people might complain. Do you think that people here complain and I don't do my job? Nothing of the sort. Old Lederman's the only one that comes complaining, but I pay no heed to him. And what does this Lederman complain about? Lederman is our local tanner. Lives by the quarry, which is where, well, some youngsters go there to wrestle. They go there to fight and that doesn't bother you? Why would it bother me? Much better to brawl there than in the tavern. At least in the quarry they can't damage anything but each other. And my catchpoles go by there from time to time to keep an eye on things. Okay. Have you heard any talk of strangers in the town? Maybe people acting oddly? Nothing worth mentioning. Sure, there's been some talk about the miller. Folks saying they've been seeing him doing this or that, or people visiting him at night, but he's never done anything. He's a decent enough man. For a miller. I'll try asking him if he's heard anything. He lives on the other side of the river, by the bogs. But don't go getting your hopes up. He might not be able to help. Oké, ez is megvan, és akkor most zúdítsuk rá. You have an inn and the horse trails cross here. There must be many travelers come seeking work and not all of them honest men. Aye, it's true. Bedlam has broken out once or twice, and restoring order was no easy matter. Has there been anything like that lately? No. It's been quiet here lately. But Jó, ez működött. I don't recall coming across anyone here like that. Nobody looking for soldiering work, maybe as a merchant's guard? There's always one or two like that. But if they don't get the job, they move on. Oké. Thank you, bailiff. Take care. Na, nézzük, hogy mit sikerült. Azt mondja, hogy Sasau, Tanner, Ask Miller, Simon. Oké, itt van kint a Tanner. Itt meg a pék. Hát de jó, hogy itt vagytok szerte-szét a világban. Teljesen örülök neki. Mondjuk az itt van nem messze tőlem. Ugye kezdek ezzel a bőrössel. Ez a Tanner elvileg, nem? Vagy nem? De melyik az? Az utolsó ház jobbra, ez az. Ja nem, itt van-e? Ezt jobban néztem, várjál, ez nem itt van, hanem itt. Ott van a... Save. What can I do for you? Az majd mindjárt kiderül, mit tehetsz értem. Tanner, I've heard all's not well with you. It's better now. I must have eaten something bad. No, I mean you've complained about some ruffians raising hell behind your house. Aye, true enough. That lot's been a thorn in my side. And when I went to tell them to take it elsewhere, they nearly beat me to a pulp. Na nézzük, mit mondjuk neki. Where can I find them? How many are there? How many of them are there? How would I know? They make as much noise as a herd of wild boar in rutting season. And did they all attack you? Aye. They knocked the stuffing right out of me. When are they there? Nearly every evening. Every god-forsaken evening. Shouting and bellowing there till nightfall. And then they leave. Probably to get drunk.
And nobody does a thing about it. I've been to the bailiff, but he couldn't give a rat's arse. There's no commotion under his window, so what does he care? That's quite a bailiff you've got. A scarecrow would keep better order. If you want, I'll take care of them. Well, you look like you could move mountains, but there are several of them and just one of you. Perhaps we'll be able to settle things peacefully. Maybe. They might think twice before kicking your arse. Perhaps I can reason with them. It doesn't have to come to blows. Well, break a leg, lad. Or better yet, don't. But if you manage to pull it off, you'll get your reward. Don't worry. Goodbye. Oké, na nézzük csak. Hol kell ezt megoldanunk? Take care of the Brawlers. Evening behind the Tanner's house. Az itt ákosokat el kell verni. Behind. Csak most várnom kell hozzá estig. Nagyon jó. Mondjuk olyan sokat nem is kell várni. Nincs kajám, mi? Ez baj. Olyan gyerekek. Greetings, good knight. How may I serve you? Hogyan tudsz elmész haza úgy? What happened with the tanner? Nothing out of the ordinary. He came to test his mettle like everyone, but he couldn't even get past young Weed. Then he started whining about getting his money back because we tricked him, so we threw him out. He came back a few times after that complaining about all the shouting and ordered us to bugger off elsewhere. But you didn't? No! And when he got really annoying, he got a punch in the mouth, and he hasn't been back since. Doesn't dare to. But it didn't shut that big mouth of his. I heard that someone's looking for men willing to do anything. Do you know anything about that? Willing to do anything? Meaning what? Something filthy like helping the knacker? I wouldn't know. Go and ask someone else. That's not what I meant, but all right. Take care. Ezek most melyikek? Itt meg lehet, hogy még mindig várni kell. What do you need? I heard... Why did you... Because he came by one day. He told me that... Well... Take care. Őt mindig várni kell. Ezek a questekkel egyedül ennyi a baj, semmi több. You're an ass. You'd better hope I don't shake you. All I'm saying is that's the way it looks. You fell on him and then sat in his face. You too, bastard. I've already told you what really happened.
Most ezt nem értem, mi van? Wait a minute. Was that the time you dropped on him and then sat on him? No, it was before that. I'm looking for work, and I've heard someone around here wants fearless men. Do you know anything about it? I've heard they might be looking for a new knacker. So if you're not afraid of carcasses... Thanks, but no thanks. Word has it someone's hiring mercenaries and other fighters. Ah, well, you've heard more than I. The tanner sent me. He says you've been causing a commotion at night, and I thought I might convince you to stop. Ha! So all his whining finally found a friendly ear, did it? Let me tell you something first, whelp. I'm the bailiff's man, and we're not doing anything wrong here. Old Lederman's only been whining like that since he lost a bit of silver. Didn't bother him before that. He told me different. Ha! Of course he did. Otherwise no one would help him. Go ahead and ask the lads. They'll tell you the same. It's God's honest truth. I'll take you what you... The way I see it, you've got two choices. Screw that old liar and leave him be, or get down to business. Or there's a third possibility. What would that be? We put one over on that pinch penny. I'll tell him I've taken care of everything, and you and your friends don't show up here for a few days. I'll get a reward, and we can split it. And then you can come back later. It's practically free money. I like the sound of that tune. The devil take the tanner. We'll hole up somewhere else for a few days, and you come and see us once you've got the coin. All right? What are you doing here? Nothing special. Just a little evening wrestling. If I wanted to join in, what would... It's pretty simple. First you have to beat Weed. He's that not too dangerous looking fella there. So the last match is with you? That's right. They say a bout with me is no... I want to fight you. What did I tell you? First beat Weed and... Take care. Na, várjatok, ezt gyorsan zongorázzuk le. My humble... Let's do it. Let's go. God be with you. Ez egy sép haderó, te! Yabba! Célni, fater! Now! Come and get it! A kezét letöröm! Azt a rohadt. Could do with a bite to eat. Na gyere te! I want to fight. What did I tell you? Veled legyőztem a Weedet, hát hülye? Ez hülye? Itt a Weed. Most mi van? Let's fight. You look pretty. We'll see. Take care. Fucking hell! Fucking. Már kapod is. Bementél serabba, itt fogsz megrohadni.
Neki van még. Itt van ez a Beatrix, ezt is elverjük. Az első ütésed nem jött be, azt utána véged is van, haver. Mész a sarokba te és a barátod mellé. Ennyi. Még valaki? Na. Melyik az, akivel még nem bunyóztam? Let's fight. God be with you. Ó, ki ez? Igen? Eddig értél, most mondom. Mellé ment, haver. Clinchből pofán térdelés. Ez megy. Ezt ismerem. Kész. Oké, ezt nyertük. Elkentem mindenkinek a száját. Van még valaki? És most a többi? A többi meg elment? Vagy most mi van? Nyertem. Ó, hagyd a haverodat. Vége van. What went? Goodbye. Most nem értem, hogy a többivel mi van. Vagy hát az egy, aki itt állt, az most eltűnt. Örülök neki egyébként, tök jó. Ez volt az, vagy nem? Ez a weed. Weedet azt levertem. Á, itt balladnak, várjál, már elhúzta a csíkot a gyerek. Ez az? Lenki? Nem, ez az Ez a punch az. Na gyere csak ide, kis barátom. I want to fight you. You put on quite a show. Can't say I expected it. See you later. Ez az. Mész be a sarokba. Mutatom, hogy kell. Oda néz. Szia, Floe. Le is lehet őket verni, vagy pedig... Ja, igazából mindegy, hogy csinálod meg. Elvileg nyertem is. Jó. Beszélünk a tanárra, hogy el lettek verve. Ide már többet nem kell nekik jönni. És kérdés, hogy hol a tanár? Ó, basszus kulacs. Ezért utálom az ilyen questeket, állandóan pörgetik el az időt. Na mindegy. Most visszamegyek, alszok egyet, veszek kaját, aztán folytatjuk tovább. Jobb ötletem nincs. Jó van, jó van, jó van. Na, gyorsan. Kaja.
Veszek tőle kenyeret, a kenyér a legjobb kaja egyébként a gamebe. Good luck then. Ez az. Mi az, amit linkeltél? Nem tudom. Várjál, mindjárt ránézek. Ja, óra? Hát nem tudom. Hát jó kérdés. Milyen okos óra, vagy mi ez? Ja, okos óra lát. Nem tudom, hát biztos nem gagyi. Így én nem nagyon vagyok otthon ezekben, mert nem használok ilyet, ugye nekem hagyományos órám van, aztán így nem, fogalmam nincs. Ezeket nem követem, így nem is tudok róla semmit. Aztán most fals infót, mert nem akarok neked mondani. Tehát manapság mit nevezünk gagyinak igazából? Nem tudom, manapság minden egész jó. Itt most igazából a trend szerint az dönt, minél drágább valami ugye a látszat miatt. De azt mondom biztos, hogy nem rossz. De ez saját vélemény, tényleg nem tudom. Igazából, hogyha neked tetszik, akkor nem tudom. Esetleg én azt szoktam ilyenkor csinálni, az egy jó ötlet, hogy beírod a Google-ba, és akkor a fórumokon vagy a értékeléseknél megnézed, hogy mit írnak róla. Mert általában ugye az interneten megosztják a véleményeket az emberek ezekről a termékekről. Én, hogyha valamit akarok venni, én mindig az interneten körbenézem, hogy milyen vélemények vannak. Aztán így az nem is az, hogy az alapján döntök, de az egy jó támpont. Úgyhogy a helyetben én megpróbálnám azt, hogy a Google-ba keresni róla valami leírást, hogy mit mondanak. Azt ugye sokan mondják esetleg ugyanazt, akkor azokat a opciókat kiszedni. Mert ugye, hogyha sokan nyilatkozzak ugyanúgy egy termékről, akkor az általában igaz. I'm honored that you... I've taken care of the lads who were bothering you. You'll have a quiet evening tonight. God bless you, lad. And here's something for your trouble and kindness. Unlike that miserable bailiff. If anything else grieves you, just say the word. God be with you. Az is megvan, kész. Take care of the Brawlers. Meet in the evening. Ezt nem értem, mi van? Hát ezt nem értem, bassz. Ha most vertem meg az összeset, nem, srácok? Optional, take care of the Brawlers. Meet in evenings behind. De azt lássuk el a bajukat, de hát most vertem el minden. Mindegy. Ezért mondtam, nem értem a quest vezetését néha ennek a történetnek, de hát igazából melyek aztán opcionális, végülis annyira nem lényeges, menjünk tovább. Lesz ebből is így pár fél. Belefér. Végeredmény az úgyis az, hogy a quest legyen kész. Na, és akkor most még beszélnem kell. Ha minden igaz, akkor a fickóval a malomba. Akkor viszont állj. Erre.
Floe, el is tűntél? Haló? Válaszol neki, azt már itt sincs. Banditák? Miért nincs nálam a kardom? Ne viccelj már. I'll kill you! I'll fucking kill you! You're going to cry. Is that all you got? Christ! Come here, Lily. Ez valami bandit a tábor, vagy mi van itt? Jesus Christ! Get him! Na, meg volt ez is. Na hát, hogyha jókat írnak, akkor az a lényeg. Na. Ezt neked kell úgyis eldönteni aztán, hogy megveszed, nem veszed meg. Kösz. Na nézzük. Ó, gyere csak. Kiskutya, találtam neked valamit. Kenyér, urá. Na, ezeken van valami páncél is. Ajha. Sőt, ezeken elég vastag cuccok vannak. Nem 2 forintos cuccok. Ez egy húzder. Ó, ott van még egy nemesi vadász kés, vagy mi? Jó, hát itt megint összejött egy pár forint. Decorated Black Pose. Ezt lehet, hogy átveszem, ez elég drága.
Mert nekem is ilyen vacak volt. Legyen már vastag a kínálat, nem? Hát annyi, hogy én nem fogom tudni megjavítani talán, de mindjárt megpróbálom, hát ha engedi. Ja, ezt már nem, mert túl alacsony a szintje, nem baj. Azt mondja, hogy mit kell még átrakni, fegyvereket? Aha. Itt van a Master Huntsman Sword. És agility kell hozzá, 500-at ér. Noble Hunting. 13-as agility kell hozzá, az igen. Mi már ilyen magas az agility is? 13-as kereken. Wow. Most nézem. Na itt még maradt egy pali. Gyere csak ide. Várjál, hol volt? Előbb itt járkált, nem? Hey, who's there? Ah. Get him. Kapd el a szoknyáját. Na, neked mit volt? Nézzük. Jó, ennek is volt pár tudca, szuper. Mehetünk tovább amúgy, most már. Ez megint egy olyan 5-6 ezer arany kb. Vagy több, nem tudom. Na, azt mondja, hogy ezek hol voltak? Nagyjából valahol itt, ugye? Miller Simon. Good God, you look terrible. Did someone attack you? Terrible? Mi semmi bajom nincs, ez hülye. Listen, have you heard about anyone looking to recruit men around here? Or planning some kind of mischief? No. Come on. I know how it is with Millers. I've been friends with a few and they hear all the gossip. So go ask them. I doubt their ears reach all the way here. Then it seems you're out of luck. Surely we can come to some arrangement. I don't much care for strangers. So, what do I have to do to get in your good graces, Master Miller? Well, if I heard from those Miller friends of yours that you can be relied upon, and you're not a complete dolt. Yes. I'm Henry from Skalitz, and I'm looking to mill a bit of extra coin, if you know what I mean. I expect Peshek sent you. And if it was Peshek who sent you, you can't be a complete dolt. I'll try you out. The tailor in Sasso has received some valuable brocade. Can you get it for me? Meg szép. No problem. It'll be here in no time at all. Good. You haven't... Goodbye. Na, közbe.
Nem vagyunk előrébb, az a baj. Kicsit befulladt ez a küldetés, nem? Micsoda? Mit mond a Sobersing? D4-ben mi? Ja, ezért? Hogyne, simán. Hát 20-án kezdődik elvileg a szezon. Normál karaktert fogok csinálni, hogy tudjak együtt játszani veletek, mert a hardcore az besült. Úgyhogy ja, lesz karakterem, de így most eléggé úgy tervezem, hogy benne akarok lenni eléggé jól. Hardcore nem csinálok, mert egyedül unalmas játszani. Pour me one. God. I've heard it's not quite as lively here as it once was. Well, I wouldn't say that. Guess they're always making merry when there's a Hát én drink vagy to be had. barbár vagy druidát. That's not quite what I meant. I'd heard there were some stable boys staying here for a long while looking for work, but it took too long and they took to causing trouble. True, but that's nothing new. No, the thing is, there's not many wagons coming through at all. Folk are afraid to travel far in case they get done in by some cutthroats or, God forbid, have their wagons requisitioned by some army. So there are fewer travellers, and some of them must be a little unsavoury. I take anyone who turns up. They come one day and leave the next, maybe with someone else. Past few weeks I've only had trouble with one who skipped off without paying. He just vanished, without a word. Well, he said he lost all his silver to the miller, and he had to go and see him about something. Only he never came back. Left all his belongings here. Do you still have them? Of course not. I sold them all a few days later when he didn't come back. The buyer's gone now too, before you ask. But there wasn't much there in any case. The seller didn't even cover his bill. De jó. I'm looking for some people you might know something about. If they come here to drink, maybe. But I won't aid you in any mischief. I've heard some rough men come here looking to recruit. Have they ever stopped in to eat or drink, or to arrange something? There were some brawlers that used to fight behind the tavern, but they raised such a commotion. I went and complained, and the town watch drove them off somewhere. I wasn't thinking about that lot. I'm looking for recruiters that hire mercenaries and other cutthroats. Don't know about that. Every once in a while, a merchant will hire some help or an escort, but nothing more. Nobody comes here regular. I'd notice if they did. Meg kell kérdezem pár embert, hát ha. Do you happen to know where the brawlers you complained about moved on to? I've not got the slightest inkling. I'm just glad all the shouting stopped. It scared the horses in the stables. You haven't heard talk of any scoundrels in town? Well, I have heard some things, but I can't say if they're true or not. There's some that talk just to hear the sound of their own voices.
And who's the most frequent topic of that kind of gossip? Miller Simon. They say he's rich with coin, and it's not from the mill. But that's nonsense. Folk just don't know how much a mill can earn. Anyone else? Aye, there's talk of the knacker giving people the evil eye, or them that's not in bailiff's good graces. But I don't suppose that's... Aha. Thank you, innkeeper. Not at all. Would you like something to eat? Nem kell semmi. Király. Kaptunk információt a főquesthez, úgyhogy tudok kérdezősködni. Ez jó. Mindig a izé segít egyébként a legtöbbet a kocsmáros általában. Igen, a kocsmáros mindig mindent tud amúgy. I'm in. And what? I'm God be with. Jani Fater! Nagyon szépen köszönöm az ajándékfeliratkozást a Soulburstingnek, köszi szépen tényleg. Köszönöm a támogatást. Infopontnak hívják. Ja. Na, csak a nyomára bukkanok egyébként ezeknek a jó képességűeknek. Na, őt kell megkérdezzük, hát ha tudja, hogy hol vannak ezek a rekruiterek. God's blessings. What can I do for you? Itt akadtál el? Are you the local knacker? I'm the local grave digger. But if there aren't any burials to take care of, I'll turn me hand to knackery. Well, then you might know a lot of things that others don't. I'm a decent man. Not always honest, but decent. Anything fishy going on in these parts? There certainly is. Candles are being stolen from the church. Elloptak valami gyertyákat a templomból. But have you heard of anyone around here hiring adventurers and bandits? How would I know that? Most people avoid talking to me. I don't even go to the tavern much these days. And what's been happening in Sasau lately? Nothing interesting. Except maybe that bitch being slaughtered. What? Who was she, a villager? I wouldn't call that nothing interesting. No! I mean a dog bitch. It was a while back, but they called me to clear it up. What happened? The dog looked like she'd been hacked to bits. They were scared it was some demon, but as far as I could see, someone took a sword or an axe to her. Why on earth would anyone do that? What do I know? Maybe he was snooping around where he shouldn't, and the bitch went for him. I hear there was some dog-bitten fellow being cared for at the monastery. Only they kept him there on account of a broken leg. Maybe that's the same one. Oké, meg is van. Thank you. I'll be going now. Very well. Feel free to stop by any time. People shy away from me, except when there's a death or the cesspit's full. Goodbye. Nagyon jó. Azt mondja, hogy beszélni kell a fickóval fent, segíteni kell neki. Na, lassan azért eljutok oda, hogy megtudjam az információt ezekről a rekruiterekről, vagy a toborzókról. Na, elméletileg valahol itt kell lennie.
nem tudom, hogy egy gyengélkedőbe lehet. Ott. Itt is van valahol bent elvileg. Ez lesz a lábtöröttünk. Philip from Skalitz, nem. Ez lenne az use. He's not reacting. But all I can see that's wrong with him is his leg. I have to ask Johanka. Johankával kéne beszélni, csak hol a Johanka? Ja, itt van-e? Greetings, Henry. What's happening here? Oh my god. Philip and... they're all... Yes. Where do you think the wounded ended up? Actually, I had no idea. Well, now you know. Me and Nicodemus have been trying to keep things under control since Skalitz was raised. Just the two of us. So can I help at all? Certainly. We can always use an extra pair of hands here. And it's been like that since the beginning. I was in a bad way myself back then. They took me to Ratai unconscious and I needed a healer. How is everyone holding up? What can I do? Holding up? People here are dying, usually needlessly, and I can't do anything about it. We don't have enough food or space or anyone who's willing to help us. Doesn't anyone help you with nursing these people? You've got scholars all around you. Scholars, maybe, but they leave the healing up to God. Nicodemus is trying, but everything he knows is from his books. Can I have a look at them myself? I know a little about healing. Do you now? And what would you do if you burnt yourself at the forge? First, you have to cool it down with water. Marigold ointment helps, and it's better if you don't bind it and let it breathe. You do know what you're talking about. Na, tudom, miről beszélek. Besegítek egy gyógyítás, mert baj van. Mindenki haldoklik. Szia, Bildban, Dodó. Well, go and see if anyone needs anything. Just don't go pulling anyone's teeth. Na, húzzam ki senkinek a fogát. De miért húztam volna ki? Nem értem. Doesn't the monastery care for them? They give us some food for them and a place to sleep. But I wouldn't say they help exactly. More like they just Ja, a Monasteryba itt az emberek nem nagyon segítenek, annyi, hogy adnak nekik enni, meg pihenőhelyet, vagy férőhelyet, de ennyi. Van elég kajátok? Enough to survive, maybe. But convalescents need feeding up. Maybe if I brought some meat, some game, that would strengthen them up. Some game. Lehet, hogy vadhús kéne hozni nekik akkor. Aha, game and meat and bring. Jó, oké, vadászni kell. Azt mondja, anything else you need? Anything else you need? Look around. De nem beszélj velem így, hanem segítek, csak mond normálisan. Teljesen ilyen... lekezelő. I'll try to negotiate better conditions with the monastery. I tried that, out loud. They just nod their heads, but don't move a muscle. Megkérdezem, miben segítetek, és még ő néz le engem. Na mindegy. Very well. And how are you doing? You're the only woman here, alone in the Some of the monks speak to me, but too bad the custodian isn't one. Is the custodian causing you problems? All the time. Apparently he has a wife somewhere, but that doesn't stop him. He's And, please, help me. What else? What do you mean, what else? He's invited... I could do something about it, if you liked. No, I can deal with him. The last thing I need is you going around threatening people. It won't help me. Why is there a guard outside? He's here because of me. Because of you? I can't stay here. Yes. There was one time I just had enough of it all, of the way they treat us, and I almost slapped one of... But that... I can't. What can you tell me about the custodian? He's supposed to be in charge of all the guards and the security of the monastery. But really, and that's why he probably thinks he can do... All right,
That's all I... Look, Henry, I know I can speak harshly, but I'm at the end of my tether. Last week Bohuslav died. Maybe you knew him. And nobody even blinked an eye. Na most elismert, hogy azért bunkó, mert hogy itt kicsit ki van készülve. Hát szedje össze magát, asszonyom. Azt mondja... What's wrong with that man by the altar? He doesn't look wounded, but he's really pale and doesn't react at all. He had a broken leg. A bad one. The bone had come right through the skin. Nyíltörés. Nyíltöréses. I don't know if we did it right. Akihez jöttem, vagy aki miatt jöttem, hogy akinek lábtörése van, az nem egyszerű törés. Didn't end well. My God, there has to be something we can do. And what do you suggest? The monks won't help, and I don't know anyone else who can. Well, I can try. I'll straighten his leg. You? Unfortunately, I've had occasion to try this sort of thing before. You have to place the bones as precisely as you can next to each other. It's hard, but you have to ignore any screams of pain. That's the only way to help him. Well, fine. Try it then. Basszus, itt aztán most volt update rendesen, na nézzük. Azt mondják, add a game, meat and bring it to your home. 100 darab hús kell, lehet jobban járnék, hogyha lőnék egy szarvast akkor. Find out how to get better condition for the sick. Azt mondja, set the broken bone in the man's leg. Egyszerű lesz. Jó, menjünk akkor vadásszunk gyorsan. Mindjárt nézem, hogy itt a környéken hol lehetne. Ahol nincs felderítve vadászós hely. Ahol egyszerű lenne. Raw. Az nekünk jó lehet, mert az pont itt van. Annyi, hogy meg kell sütnöm majd a húst, és akkor talán jó is. Vagy nem tudom, nyersen kérik. Hát, ha ingyencek. Game meat and bring it to Janka. Jó. Annyit ír csak, hogy a game meat az ugye egy vadhús lényegében. Szerintem lehet elakadtam az izébe, mi? Aha. Mennyire fájt? Annyira nem. Előfordul. Elakadtam az RS csatornába. Letéptem a Kovácsnak az RS csatornáját a tetőről. Biztos örül majd neki. Na, azt mondja, hogy itt vagyunk a faluba, itt kijöttem. És akkor be az erdőbe. Várjatok, hol? Nem. Várjatok, én Szaszauba vagyok, mit néztem én be? Ide kéne átjönnünk? Az nagyon messze van. Jó, nem baj, srácok, bejövök az erdőbe, azt körülnézzünk, hát találok valami vadat. Kutyám ki van képezve, igazából nem muszáj lőnöm sem, mert végleg az őzet is el tudja kapni, hogyha arról van szó. Hát ebből biztos, hogy baj lesz szerintem itt ebből a...
Accident. Itt vagyok-e? Oké. Remélem, hogy találok nem sokára valami szarvast. Na, itt vagyunk a folyó mellett. Elvileg, és akkor hogy kanyarodik az út, mindjárt átmegyünk. Oké. Na, itt majd elvileg kell lennie valami vadnak. Keressük meg. Keressük meg, ha tudjuk. Azt mondja, hogy itt vagyunk. Mik ezek a jelölések? Interesting site, itt vagyok bent. Meg kell találni a vadakat. Azt mondja, hogy ez az út megy le a folyó mellé, ugye? Ha tudnám, hogy hol vagyok már megint. Ja, várjál, ez a nagy folyó, és itt kanyarodik, akkor itt kell, hogy legyen. Jó helyen vagyok. Elvileg ez a rész itt valahol. Vaddisznó, az is jó. War hunting spot. Ja, hogy... Vannak bőven. De miért balra lövök? Ez az íjászat nagyon szerencsétlen. Ebben a játékban még mindig. Szórius, szia!
Bandit a táborban, az kell még ide. Az ijászatot akár kirakta bele, az nem tudom, szóval nem sikerült ezt eltalálni nagyon. Hihetetlenül rossz az íjászat. Nézd meg, hát közelében nem megy, az a baj, hogy teljesen mindegy hova lövök. Nem tudom miért így csinálták ezt meg. Jó, legalább a hús megvan. De 2000 kiló. Meg fejlődött a huntingom, úgyhogy végülis megérte. Ó, strength. Fejlődött a strength. Na, most csak vissza kell találjak. Ijászat egyébként úgy működik, hogyha egy nagyon közelről lövök. Egyszer sikerült headiznem egy nagyot, egyébként így távolról, de hát az ilyen tényleg vagy bejön, mert azért tudom, a készfémet tudom célzónak használni, és nagyon nehéz. Eszmetlen nehéz ebbe az íjászkodás. Mondjuk úgy, hogy nem fogok ijász világbajnokságot nyerni a játékban. Céltáblára egyébként még könnyebb lőni, mert ugye az álló cél egy helybe. Azt, hogyha megtalálod a magasságot, meg azt, hogy hogyan kell lebegni a kezednek oldalra, azt még könnyű lőni, viszont ilyen mozgó célpontokat nagyon nehéz eltalálni benne. Egyszerűen nem is megy. Bár minden meg nem mehet. Olyan gondolkozok, hogy hogyan megyek vissza. Itt van egy út, majd lehet, hogy ezzel le tudok menni. Ó, hát ez a tábor.
De egyelőre nem nézzük be, mert hát ha itt is lesz majd valami fő küldetés. Nem barikádozva kerítéssel. Itt sem megyünk le. Na most jó helyen vagyok. De az hol van az a jó hely? Ez a hely, remek. Mi újság van, Szórius? Mesélj valami jót közbe. Itt kéne lemenni valahol, hogyha van lefele út, vagy nem tudom. Aha, itt már le tudok menni. De csak óvatosan. Kőfejtő. Közben megnézem, hogy mik vannak még. Azt mondja, hogy megvan a hús, ugye? Find out how to get better condition for the sick. Lehet, hogy a kaja segíteni fog. A better condition elvileg szerintem az ki is vipálódik. Akkor meggyógyítjuk meg a törött lábat. Ezt meglátjuk. Oké, megjöttünk. Odaadom csak egy csajnak a vadhúst, ezt kezdjen vele, amit akar. Henry. Na. I brought some meat. Ott van. Mindent nem adom oda. Azért egy olyan, nem tudom, mennyit megtartok. Thank you, Henry. Rich food will definitely help. Jó, egyelőre akkor ennyi. Please, help me. Huh? Where? What's happening? You look alright? Mostly, but my leg still hurts. Did the humans wound you? That's what I tell the ladies.
Truth is, I did myself a mischief while I was running away. And do they rebandage it for you? Occasionally. They told me they don't have enough bandages. Well, that's no use. Those bandages need changing. Ah. I've got bandages, so I can take care of it. Wonderful. Could you tell Brother Nicodemus? I can do it myself. I thought you were a blacksmith. A long time ago. But unfortunately, I've had to learn a thing or two about Jó, the itt art tudok of segíteni medicine rajtuk, since then. bandage-et adtam még. Well, fine then. Kérdés, hogy elég lesz, mert nem szedegettem bandage-et, lehet kellett volna. Ez baj. Mennyi bandage kell összesen nekik? Hát még maradt 2, hát ez nem lesz elég semmire se. Shit. You're not from Scarlet? No, but please help me. I can't. Mit akarsz? What's happened to you? What happened to you? I was working on the building when the scaffolding up by the roof collapsed underneath me. Well, and you're very lucky. Yes, that's what everyone tells me. But it's no use being alive if all I can do is lie here like... Is there anything I can do to help? It looks like they took care of your wounds. When I was little, my father got trampled on by a horse, and an old hag from the village gave him some kind of purple herbs for it. And he got better very quickly. And do you remember what the herbs were? I don't. Oh. But there's supposed to be the whole cursed knowledge of the world in this place. Something has to be written about it. A herbarium. Anything. I'll try to find something. Thank you. Thank you. Remek. Take care now. Get healing herbs to Shemek. De milyen healing herbs, öreg? Hopefully I have what... Ja, hogy aha. Jó van, és mi a gyógyfű, ugye? Jogos a kérdés. Kamilla, vagy mi? Take care now. These wounds have been well taken care of. Christ above! I can't get a wink of sleep. What are you making such a fuss Az kell neki? A fuss? Because of my leg, I have to stay here for at least another week. Hurts like fuck. And with everyone... Maybe I can make you something to help you sleep. Oh, then for God's... May the Lord watch over you. Find something to help. The insomniac fall asleep. Hű gyerekek. These wounds have been well taken care of. Philip, from Skalitz.